Na sziasztok, úgy néz ki, csinálok egy ilyen sniperes lobbit. Hát 1500 pontig tettem, ki fog nyerni. Közben hallhatjátok a hangokat, vártok, felhangisítom jobban. Biztos fognak mérgelődni, idegességből nem lesz hiány. Csak jól be kell, ahhoz még nekem is keményíteni, muszáj nyerjek. Nem tudom. Na. Mindjárt le is merül ez a fényképezőgép. Mivel menje? Kedvencemmel. De most miért látjuk egymást? Nem tudom. Hoppá, de béna vagyok, anyád. Gyere csak piszkó. Gyere csak piszkó. Hát el tudom, akkor piszkó. Hát de... Őszintén. Pofámba beleúrik. Gratulálok. Te kemper! Megint dolgok a bőr. Nyerni fog tragikusan, Jézus Szűz Mária! Bele kell indulni, mert ebből nem lesz itt semmi. De gyere arra, mert tudja, hogy hol vagy, ez így nem jó. De jó. Szogd meg! Ajjajjaj. Oldalt. Jaj, de jó. Megvagy. Jó, engem meglátszanak. Az igen, hogy tudta. Még most elég szépen beleindultam, de... Jaj. Oh! Ne! Hitmarker no-scope, azt a... Itt a Martin. Milyen Martin? Jaj. Jön ő is alázkodásra. A bélyeg, micsoda visszahangja. Nekem fejű. Azt mondja nekem fel. Nézd vissza! Az csomó jó van. De azért csinálnál úgy, de hogy Azt oda béna vagyok. Már az igen... Ez meg
Azt, de kemper. Mit akartak úszni? Szia! Legyen az komplet? Nem. Fantompintó sniper, ennek van esze, ember? Ennek van esze? És hogyha ad itt markert, akkor meg csodálkozik, hogy miniszkulon miért ad itt markert. Te csaló. Mindjárt miért fölrekítsítem? Az majdnem dupla lövés volt. Mindjárt megelőznek, aztán még csak most jöttek. Valami szépet szeretnék. Mindig belakadok be. Én nem sajnálom. Most Egy házba. nézd ki, jön és direkt engem elkezd lőni. Ennyire egy marad és senki. Tricksot akar. Hát igen, meg van bocsátva. És mi sikerült? Véletlenül előttem. Módosba akartam, és de miért nem volt trickset? De nem, hanem az úgy mi? De miért öl meg ez a szerelem? Próbálj meg engem befedni tricksettől. Jó, csak úgy random lövöldözök. Na hát jó van, akkor játszunk így. 10-0. Na jó, én ezt nem fogom adni, mert meg fogja nekem nyerni ilyen benne, aztán csők. Aj, pont még a befejezést akartam most szeretni. Megyünk, ki kellett volna neked, Dagi és Ners. Tudom, és akkor pontot csinálom.